millió. A királynak is játszani nem van? Futót, A királynőt fordítva van. van a saját színét. Csak játszol. Benne legyen mindkettő. Játszol. Nem akarod elmutatni a országos bajnokát. Első lépés, megkezdődünk a menet! Kegyek az óra! Ilyet még nem játszottok ellen. Mindig Ez új taktika, ez 2009-es kidobás. Mindig szerény. Jó. Mindig szerény. Ez sakmagyarús. Ugyanazokkal lépkedj, mint tanár úr! Ne szórakozzál már. Mi a lefutál? Futár! Egy volt! Ott van! Kicsit hagyjál. A parasztot le tudod kúrni. Szevasz! Mennyit adsz ennyi elég? Olyat lehet. Hoppá, már romlok. Tetetővel nem akarja. Ne szórakozzál vele, játsszál komolyan, mert akkor inkább nem Tanár, játszok a ki. következő kihívója lehetek tanár úrnak? Figyelj, nem tudom, hogy te jó játszasz-e valami. Jó játszik. Nem olyan jó, mint a Bubu, de hát ja, azért van. Unokatesom megyei bajnok. Oké. Segítenek. És Bubu az unokatesód? Nem. Hülye jó országos. Csönd, legyen csönd, mert erre koncentrálnia kell Bubunak. Mint a versenyen. De mi? Hát már rég játszott azért. Ja, 2 napja nem országos. Nem azzal. Érettségére tanul. Fotókat kioszthatnád egyébként. Ló van, teljesíti gyors. De szar. Ne szórakozzál már! Ki leütheted, de hát ezt leütöm, azt van kész. Ennyi, köszönöm szépen. Én nem tudok játszani, én mondtam. Hazudik! Én tudok csinálni, én tudok játszani. Na, Bence, jó nyomja! Bence! Nem hagyjad. Nem akartad elvenni a Azért hát! De játszál! El tudom én viselni egy jobbtól kikapni, de... Öreg bácsi, nem akartad ez egy megalázás számomra, hogy te most nem akarsz játszani.